görögök az utóbbi időben, és ez önbizalmat adhat, miközben Bedő Krisztián harcol ki egy emberelőnyt a magyar csapatnak. Jó lenne egy picit elbizonytalanítani a görögöket itt a mérkőzés elején, már amennyire ez lehetséges. Szépen jár körbe a labda. Azt onnan talán el lehet vállalni, sőt be is lehet lőni. Zalánki Gergő góljával megszerzi a vezetést a Cetefeger. Hát nagyon szépen fejezte be Zalánki, mert lehetett látni, hogy egyrészt pontosan kijátszották, másrészt meg ez a fantasztikus lövő technikája, ami igazából, nézzük meg, egy félütemes lövéssel visszalőtte a rövidbe, a blokkot átverve. Kezésben nagyot nyújtunk. Végülis ez a görög vízilabda alapja, lehet, hogy pont ma mik vagyunk képesek erre. Azt nyilatkozta egyébként Theodoros Vlahos, az Olympiakos szakvezetője, hogy szeretnék megőrizni a veretlenségüket, és jön az egyenlítő gól. Angelos Vlahopoulos a találat szerzője, nagyon eltalálta. Hát nagyon eltalálta, de megint szeretném elmondani, hogy a jó zóna alapja, hogy a legrosszabb helyről, a legrosszabb időben és a lehető legrosszabb kezű játékos lője a labdát. Na most, hogyha ez a tétel, ebből a háromból 2 igaz, akkor már jó a zóna. Na most, miután a legjobb helyről lőtte el, és nem a legrosszabb játékos. 2,5 perc a negyedből hátra lévő idő, nincs túl sok gól egyelőre. Erdélyi passzolja előre, nagyszerű labda, gyönyörű gól. Hoppá! Hát ez tényleg gyönyörű volt. Miloscsuk tűnt fel egyszer csak Josip Pavic kapuja előtt, és Erdélyi oda tudja varázsolni a szerb csapattárs kezébe a labdát. Gyönyörűen csináltak, az igazság, hogy tényleg időnként, ha az ilyet lát az ember, akkor azt gondolja, hogy tényleg fantasztikus, azért van annyi lehetőség kivívni a döntőbe kerülést, tehát azért van jutalma. Ja, az a csapat, amelynek a 4 közé jutásért kell küzdenie, az akár 3 meccset is játszhat 3 nap alatt, ami azért meglehetősen fárasztó lehet. Ott az egyenlítő találat a görögöktől. Funtulis a gólszerző. Hát megint ugyanazt tudom mondani, most mindegy, hogy kilőtte, ráadásul a legjobb lövő, a legjobb helyről, és hát mondjuk az idő még volt, hát a 17 másodperc, ettől függetlenül, ahogy abban a bizonyos helyzetbe került, mert ugye nem volt blokk, gyakorlatilag olyan gyorsan, nézzük meg, hopp, még föl se tudta emelni a kezét, egyetlen egy védő, már el is lőtt a labdát. Kivédekezik bent. Jön a labda, és be is fejezik a görögök. Konstantinos Murikis góljával először a meccs folyamán vezet az Olympiakos. Hát sajnos egy nagyon-nagyon jó center, Murikis az még a görög válogatott centere, de azért legyünk őszinték, ugye úgy tanítják errefelé, hogy ezt nem illik. Jellemző, hogy megkapja a labdát, akkor kiemelkedik, amikor eldobja, utána visszasüllyed. Akkor megint kiemelkedik, megint visszasüllyed. Na nézzük az egri emberelőnyt. Hát ez már lassú. Visszakerül középre a labda. Így van ideje helyezkedni a görögöknek, de a lövőjátékosra nem igazán figyelnek, és Hosnyánszky bombája a jobb alsóban köt ki. Hát ez az, hogy amikor a Hossi igazából, nézzük meg, valójában egy klasszis. Tehát egy olyan stílusban képes ellőni a labdát, hogy igazából majdnem a száján befolyik a víz. Nálásban az Olympiakos pólósai. Bár ugye az első kísérletnél láthattuk Vapenszky nagyszerű blokkolását, hát ha sikerül most is valami hasonló. Ó, de kár érte. Hogy pattant ez oda be? De szerencsétlen gól volt. Majara találata, a spanyol légiós. Hihetetlenül furcsa íve volt a labdának, de csak behullik a hosszú sarokba. Az első két negyed krónikájához hozzátartozik, és amit önök is láthatnak, ezt a képminőséget biztosítják számunkra a görög kollégák, ami
hát finoman szólva sem tökéletes, de nem igazán tudunk ezzel mit kezdeni. Így van. Viszont azt pontosan láthattuk, hogy egy remek lövéssel ismét beveszi Josip Pavic kapuját az egri csapat. Hát én azt gondolom, hogy szerintem ez így korrekt. Tehát az biztos, hogy abban a pillanatban, hogy egy rendezetlen védelem ellen kell az Emberforce megoldani, láthatjuk, hogy sokkal, de sokkal több esélyünk van arra, hogyha csak esetleg fölállt védelem ellen. És Hosnyánszky a gólszerző, ugye Erdélyt mutatták visszaúszás. Vapenszkinek is több jó megoldása volt már védekezésben is. Bedő harcol ki egy emberelőnyt, és ott van az újabb magyar gól, amivel vezetünk. Szívós Márton találata. Bravo, Marci. Ez megint egy olyan szituáció volt, amiben azt hiszem, hogy minden benne volt, amit láthattunk. Tehát kaptunk egy Emberfort, a Marci vagy tudta, vagy nem tudta, minden esetre képes volt a rendezetlen védelem ellen egy ilyen fantasztikus lövéssel megoldani azt, amit nagyon kevés játékos képes. Szívós Márton góljával újra vezet a Ceteferger, a görög kollégák. Na, Pavic bravúrjai egyelőre elmaradnak, vagy legalábbis nincs annyi belőle, de rögtön egyenlít az Olympiákos. Hát ez is egy nagyon gyors Emberfor volt, én ezt nagyon szeretem, mint hogy már említettem többször. Ez is szintén rendezetlen védelem elleni támadás. 1, 2, 3, és akkor minél hamarabb befejezni. Még mindenki keresse a helyét, még senki sem tudja, hogy mi történik. Hát azt hiszem ezt a mentalitást, ezt persze, hogy mérges a Norbert, igaza is van. Tehát egy ilyen szituációnál gyakorlatilag most kellett volna leginkább, hogy kivédekezzük az ember hátrányt. Notkász a gólszerző. Fél perc még a negyedből. Kicsivel kevesebb az egriek támadó idejéből. De van! Hatalmas lövés! Csucskovics volt az, ha jól láttam, aki elengedte ezt a bombát. Na hát akkor ezt már igen. Szóval ez azt hiszem a Pavic is lebújt a víz alá, mert szinte hihetetlen. Nézzük meg, olyat nyújtott csuklóból, hogy nézzük meg. No. Gyönyörű gól Csuckovicstól. Gyönyörű volt. Aki általában nem ilyen távolságból veszélyes. Volt olyan periódus, amikor jóval több volt görög részről. Na nézzük ezt az emberelőnyt. Nagy lóba be középre. Igen, hát ott már nem volt túl sok esélye Mitrovicsnak. Ezt elrontottuk. Kolombosz maradt szabadon. Valljuk be őszintén, elrontottuk. Egyrészt, amit meg kell említeni, hogy a passzoknak a gyorsasága és minőségét nézzük meg. Aztán természetesen itt a Pufi nem ment vissza, hanem kimaradt a Funtiliszen, és igazából nem is gondoltam, mert egy ilyen Emberfort megoldást beadják, és akkor meg is tud fordulni a játékos, és be is tudja lőni. 6-6. Újra döntetlen a mérkőzés állása, de megint egy váratlan lövés és újabb gól. Hát, gyönyörű volt. 7-6 a Cetefergernek. És megint sikerül távolról meglepni Pavicot, aki, hát valljuk be, nem azt az extra teljesítményt nyújtja, amit korábban jó néhányszor láttunk már tőle, de ez legyen az Olympiákos baja. Na nézzük még egyszer. Csuk az, aki teljesen váratlanul meglepi Pavicot ezzel a lövéssel. De minden esetre él a remény az egriek szempontjából, még akkor is, hogyha ez most egy kiállítás. Jár körbe a labda görög részről. Ott a lövés, és ott az újabb egyenlítő gól. Vlahopoulos a szerzője. Sajnos szépen megjátszották ők is ezt a fort, nézzük meg. Jó a lóba, kereszt visszanéz, meg ott maradt Puff.
elvisz mindenkit az erdőbe ezzel a lóbával, és üresen marad, és tökéletesen ellövi azt a sarkot, amit kellett. Mosnyánszkit küldték ki. Hát, ha ezt a nyomást most túléli az egri csapat, akkor tényleg lesz esély a győzelemre. De nem sikerül. 4 görög akció gyakorlatilag egymás utánban. Ez most azért úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon komoly segítség volt a hazaiaknak. Hát megint nem tudjuk, hogy igazából hogy került vissza a labda. Aztán természetesen, amikor már megint középről van, és nem akarom már magamat ismételni, tehát a lehető legjobb helyről. Tehát most megint az emberforban a görögök a lehető legjobb.